A Makói Általános Iskola és a Lapfokú Művészeti Iskola és a Návai Lajos Szakképző Iskola pedagógiai konferenciát szervezett a KLIK Makói Tankerülete és Makóváros önkormányzatának támogatásával. Ez egy nagyon nagy szervezés volt és közös projekt. A mentorháló, illetve a tankerület azt a hagyományát folytatta tovább, hogy minden évben kétszer a tankerület dolgozói számára egy ilyen pedagógiai konferenciát szervez, amelynek keretében lehetőség van meghívni jeles előadókat, illetve egymás példáit is át tudják venni a pedagógusok, mert a délutáni műhely munkákon különböző területeken dolgoznak majd. A meghívott előadók között volt a Nemzeti Pedagógus Kar elnöke is, aki a kar feladatairól és lehetőségeiről beszélt. Nagyon örülök minden ilyen lehetőségnek, ezért nagyon köszönöm a szervezőknek, hogy meghívtak ide, és előadást tarthattam itt Makón ilyen sok pedagógus előtt, hiszen nagyon fontos, hogy megismerjék a pedagógusok is, hogy őnekik mik a lehetőségeik. Ezeket a napi gyakorlatban felmerülő problémákat továbbíthassuk az ágazat irányítói felé, és reményeink szerint, és a lehetőséget én ebben értem, hogy minél többször figyelembe is vegyék, hiszen azt gondolom, úgy működhet csak eredményesen a magyarországi oktatás, hogyha a döntéshozók figyelembe veszik azt, hogy a gyakorlati tapasztalatok mit mutatnak az életben. Az előadásokon szó esett többek között a pedagógiai kultúraváltás szükségességéről. Bemutatásra került az úgynevezett helyőkeresztúri iskola modell is. A fokozottan hátrányos helyzetű kistérségi iskolában nagy hangsúlyt fektetnek a tanulók képességének kibontakoztatására, növekvő mértékben adnak teret közös élményszerzésnek, melynek egyik hatékony eszköze a logikai és táblajáték foglalkozások. A modell csírái a makói járásban is megvannak, így a tankerület vezetője a későbbiekben közös munkában gondolkodik, Kovásné dr. Nagy Emesével, az iskola modell kidolgozójával. A konferenciára a tankerület összes iskolájából és a megye több városából is érkeztek pedagógusok. Ez a konferencia szerintem kiemelten fontos volt abból a szempontból, hogy számunkra adott egy olyan új látásmódot és olyan lehetőségeket, amit majd a gyakorlati életben, a tanításban is hasznosan tudunk alkalmazni.